Éjfél. Kint ülök, ahogy szoktam. A faluban a csendet csak a kutyaugatás töri meg. Ma is csillagos az ég. Az udvar sziluettje látszik csak. Gyertyát gyújtok, de nem azokért, akik elmentek, hanem azokért, akik itt vannak. Pislákol bár, de játszik is a szellőben, s ég, még el nem oltom. Végtére is mi kovácsoljuk a saját sorsunk. Nini, mutatom Dustnak a hulló csillagot. Tegnap is láttam egyet. Ennyi mindent lát az ember, ha van ideje megállni. Kívánok a bajszom alatt egészséget és békét, bár tudom, hogy törékeny dolgok ezek. Kortyolok egy utolsót, de nem utoljára. Ideje bemenni. Bár a tágas, s mégis üres ház.